most egy valakinek fogok valamit felolvasni, Buda Krisztának, amikor és akkor ide bejött, itt van, és megkérdeztem, hogy mit olvasok, és akkor azt mondja, hogy a Pimpel és Pakadocskát, csak hogy ez egy komplet mesekön, amit most ez kevésbé, viszont van egy, abban egy Agnosz című verses mese. És ha még az belefér, ez a picikét hozta szerinted, mint a Krista kedvéért, akkor lehet ebből. Ez egy gyerek vers, van némi felnőtt vonatkozása is, én feltétlenül derül ki, de hát mégis az az alcím, hogy a motto, hogy a további áldozatok emlékében. Pimpár és Vakvarjucska. Ez egy mese, ő a hősöm, királylány, az ismerősöm, hogyha van egy lazább hetünk, elég gyakran beszélgetünk, én kérdem, ő válaszol, ez a mese róla szól. Szép az óra, szép a szeme, Pimpári a keresztneve, aranyhajat combafonva, hogy ne legyen bogjaforma, alka rubin, bőre márvány, pici fokrén van az állán, családja is egész király, kap mindent, amit kíván, békében él szeretetbe, jó dolgoktól jó a kedve, szóval ez a kicsi felség, szimpatikus egy jelenség, valóságos tünelék, pont olyan, mint te megél. Egy baj van, csak éppen alszik, ha felfedjük, megharagszik, takargassuk be a vállát, s lessük meg, mit szólsz, az állnál. Ú, de pompás kájat látok, szelíd lankák, vagy virágok, fent a kék ég, lent a páfrány, szívvel engető a látvány, s oda süss, Pimpári éppen, ott hószál az erdő szélen. Fű, fa, bokor, minden klappor, Pimpári is vígan trappor, neki bókor minden virág, meg kell hagyni szép a világ. Bár egy fokkal még szebb lenne, ha Vargó nem lakna benne, nézd az ágat, ott anyázik, királylányokra vadászik, nem néztük egy percre sem, lefő sétál peckesen, gyilkos szemmel méregek, most lesz rólad mérete. Azt susogja még a lomb is, azt visszhangozza a lomb is, ne vacilál sokat rajta, fogja egy nagy követés rajta. Pimpár élám, nem is hajó, nem vacilál, nem vacakol, látott idefele jövet, éppen elég pofás követ, választ egy szép markosat, jó élesebb, sarkosat, sovább nem is bonyolítja, meglódítja, elhalítja, hogy szakadja rád a pának, hessen minden rüsre állat, miközben a követ dobja, ezt veri a szíve dobja. Azt se dúsítja, hogy nyomban, valóságos bomba robban, szétrepedő levelek, véres tollak, egyebek, s míg a sok toll mind aláhul, egy a vállára is ráhul, Pimpár itt csak áll és bámul. Előbb-utóbb persze ráhul, nagy a világ, kár is lenne, ha tovább nem menne benne, ám hogy most egyet lépne, megbucsaklik jaj a térbe, magasba lendül a karja, pedig nagyon nem akarja, és ahogy körülnéz, na hát, őrült furcsán érzi magát, szörnyen meg is ilyet tőle, olyan, mintha szárnyan őre. Lába moccan, de magától, ellöki magát az ágtól, mert már nem a földön trappol, hát ez az már esse klappol. Fenn a fánkúbb azt egyedül, vajon ki elől menekül? Repet hangon panaszkodik, ok most el is nyugaszkodik, felröppen a hideg égbe, onnan néz le a vidékre, látja minden kedves táját, jegenyefa palotáját, a lefordult kicsi fészke, bár ne látná az egészet. Földre húl a könnye gyönge, most érzi csak milyen gyönge, utolérik mind a bajok, sérült szárnya szörnyen sajok, fáradt, űzött, tanástalan, fél szemére világtalan, azt se tudja hová legyen, merre menjen, mit is tegyen, arra fut egy kis fiúcska, hová repülsz, Vakvarjucska, nem felel, csak pillog bután, s elindul a csőre után. Estére ér a határba, földre tálad vacsorára, s mivel nem talál kukacot, kikapirgálja a magot. Nem is maga az, csak a héja, meg se látszik tán a híja, jó nagy cirkusz lesz belőle, pedig jó se lakik tőle. Fut a gazda, öklét rázza, belekékül útja lázza, előkapja a kereplőt, tekerelte egyet-kettőt, Vakvarjucska tipet topog, szíve a torkában dobog, csuklik egyet felrepül, hanat honok menekül. Rögtön aztán ide-oda, nem túl boldog, nem is csoda, hol az éjség kerülgetik, hol a könnyét törülgetik, napokon át ázik, fázik, vagy tucatszor bőrig ázik, elképzel egy jó nagy kájkát, annál szárítja a szárnyát. Azt se tudja, merre járhat, melyik táján a világnak, elindulhat torony iránt, lent az országút ott iránt, jaj, de fáradt, alig szuszok, erre járnak pont a buszok, s ha már itt ott megállóban, megpihen egy megállóban, leszáll egy busz tetejére, annak is az elejére, ám az ajtó már is csattan, a sofőr hopp előpattan, halkan mondja, de egy szuszra, varjak nem szállhatnak buszra,
Vakvarícsban nem vitázik, inkább odébb csalinkázik, visszabeszélve csak belül, szélen szemre tovább repül. Még nem, harmadatra kelve, betéved egy szép nagy kertbe. Na itt aztán minden ragyog, még a törpefác is nagyobb, arany almarin az ágon, nem is egy, de mindjárt három, mosolyog a kopasz barac, éhes vagy mi, az is marad. Csak a szóló szőlő hallgat, úgy látszik, hogy ilyen alkat, jön a kertész, settenkedik, vajon miben mesterkedik, felkapja a szegény vágót, a rablókat kupán vágót, megrágtad az uborkámat, hord el innen az írhádat. Vakvarincska odébb ugrik, ahogy szokott, nagyot csuklik, aztán felröppen egy fára, a legvastagabbik ágra, onnan egy kis résnek hála, pont rálát a palotára. Látja minden ékességét, ezer ablak fényességét, mind a 33 tornyát, sokkal szerint, ahogy mondják, színarakból két szép pillér, éppenséggel nem két fillér, valóságos varázslat, külön szárnya varázslat, s ott a cifra ívű balkon, pont a felé eső sarkon, ilyen szépet ugyan hol lát? Ez is ből van a vaskorlát, s a korlátnál kiáll, né, a király, s a királyné. Vállukon szép piros palás, kezükben kis darab kalács, s miközben így eszegetnek, mindenfélén veszekednek, aztán gyorsan abba hagyják, másnapra hagyják a nagyját, s most valamit nagy kevélyen kukkerolnak fenn az égen. Mit láthatnak arra vajon? Vakvarjucska fülel nagyon, s félszemével arra kutat, amerre a kezük mutat. Nézd csak, drágám, azt a felhőt ott az ormok közkerendőt, sose láttam ilyen nagyot, beárnyékolja a napot. Suhan nehéz szárnyalással, éj sötét vad illanással, millió szemvillanással, ráadásul nem esővel, jól esővel van tele, de károgással. Az lendíti, az lovasztja, az dagasztja és apasztja, így hát kincse, ne érése, ne maradjon le is a prése, mert szerintem az a felhő ott az ormok közkerengő, tollas, fagyas, fényes, akármilyen rémes, nem lehet más eleve, csak a barnok serege. Ők vonulnak most az égen, ezer ámnyal, mint régen. Nem köszönnek, miért is, elveszik a fényt is, télen járon tavasszal, tel vannak panasszal, mindenféle bajt ránk hoznak, aztán persze sajnálkoznak, annyit mondanak, hogy kár, bármikor is akár, szárnyuk is van, ez is fura, szárnyuk, de ki tudja hova. Nagyon mások ők, mint mások, ráadásul van sok más ok, ami miatt csak jobb lenne, ha belőlük egy cselenne. Édes párom, elég mamlasz, ennyire mulyának tartasz. Nem vagyok én olyan műszka, tudom, mire jó a puska. Van királyi fővadászunk, már mindet jól levadászunk. Egy-két trükköt bevetünk, legközelebb lövetünk. Ciszkóról is macska világ, hova jutott ez a világ? Vakvarjucska majd leszégül, épp ott csak megúszta végül. Kettőt csuklik, úgy megélt, ugyan kihallok már ilyet. Jobbnak látja odébb állni, egyetlen percet se várni. Jaj, de hogy is nézik célja, nem játszik az életével. Villámgyorsan letenderül, a palotta mögé kerül. Jaj, mi ez a kopogás? Talán puskarapogás? Elkapja szegényt a pánik, fenn a tornyok közszikázik. Azt se tudja, hova bújjon, támadjon, vagy meglapuljon. Fejét veszve menekül, s egy ablakon beretül. Ó, itt végre nyugalom van, meg is nyugszik tőle nyomban, csak a szellő fúvalázik, meg a lába citerázik, meg a húzat hegedül, pedig nincsen egyedül. Persze, hogy nincs, hogy is lenne, ott egy ágy, ki alszik benne. Vakvarjucska odasandik, lát az ágy alatt egy szandit, s ahogy tovább vizsgálódik, hátrahőköl, megrázkodik, mert a puha pannak mélyen egy királylány alszik mélyen. Gyöngyvirágos nyoszolján, szuszlak szépen szaporán, előtt kicsit sietősen, aztán lustán, pihegősen, ki is mennék fel, ha ő sem. Aranyhaja copatomba, hogy ne legyen bogja forma, arka rubin, bőre márvány, ott a fokrén is az állán, Vakvarjucska álmol, bámol, kis pártalka persze ráunk, elmélezik, visszazökken, aztán hip-hop, odaröppen. Félve emeli a lábát, összenegyűli a párnát, szárnya súrolja a vállát, úgy nézik pimpári hálát. Ó, de pompás tárgyat látott, szelíd lapkák, vagy virágok, tehát a két ég, lent a páfrány, rettentő pazar a látvány. Az árnyékból frissen szépen, pimpári most lép ki éppen, fűfa, bokor, minden klappol, pimpári is vígan trappol, neki bokor minden virág, nagy kerek és szép a világ. Bár egy fokkal még szebb lenne, ha varjú nem lakna benne, felzengenek, így a lombok, ráfelelnek, mint a dombok.
ne vacilásokat rajta, fog egy nagy követ és rajta, pimpár egy láb, le is hajol, nem vacilál, nem vacakol, választ teszék markusat, jó éleset, sarkosat, s tovább nem is bonyolítja, meglódítja, elhajítja, hogy szakadna rád a bánya, hessen minden krusnya állat, ezt pedig a szíve dobja, s miközben a követ dobja, szellőkél, hús, feléled, ő megmoccan, és felébred.